Itt lennénk a 18 nap alatt összeszedett SCP-3008 bázisomban. Mint itt látható, megvan a medve plüssi, a fóka plüssi, a pingvin plüssi és a cápa plüssi. Tovább haladunk. Itt van egy babzsák, amit csak is a legritkább mapon lehet megtalálni, a játékban van. Itt láthatunk, nem az összes, de a legtöbb plüst összeszedtem, itt vannak. Jól meg lehet őket nézni. De tovább sétálunk. Itt van The Rockról egy palacsinta evős fénykép. Menjünk tovább. Ugye, amint láthatjátok, volt annyi időm, hogy minden tévére beállítottam azt, hogy valamit mutasson. Itt van a szentélyen a crowbar, ami 5 évbe telt, amire felszedem. Menjünk tovább. Láthatjátok, ez egy elég nagy bázis. Tehát, hogy egy ilyen gyerekszoba méretet így teljesen körbefettem. Elég sok idő volt, de az megkönnyítette a dolgomat, hogy találtam itt egy bázist, amit 10 nap alatt át tudtam alakítani. Maradék napokban pedig már csak rendezgettem a bázisomat. Azt itt felemeljük, találunk alatta kaját. És ez így itt van. Itt szoktam tárolni a kajámat, és innét kivenni. Most összegyűjtögetem mindent, és berakom őket oda.